és folytassuk innen a stúdióból a beszélgetéseinket, hiszen a napokban zárult a Kepes György szakkollégiumban a meghirdetett fölvételi. Mint tudják, a hallgatók legjobbjai, legkiválóbbak kerülhetnek be ebbe a szakkollégiumba. A stúdió vendégünk Vég Dávid, a szakkollégium elnöke, és Horváth Helga, aki szintén a szakkollégium vezetőségéből tartozik. Egész pontos beosztása? Tudományos felelős és pályázati megbízott. Akkor már látom, hogy itt lesz témánk, miről beszélgetni. Milyen összegző képet tudunk adni erről a fölvételiről, ami a héten zajlott? Hát ez egy újfajta felvételi eljárás, aminek most elébe néztünk, ennek a tegnapi elég hosszúra nyúlt éjszakának, és hát igyekszünk emelni ennek a színvonalát is, és valami olyan stratégiát kidolgozni, amivel hatékonyabban tudjuk szelektálni a megfelelő hallgatókat számunkra, amellett, hogy azért mindenképpen az a célunk, hogy minél több embernek adjunk lehetőséget. Hát összegzésképpen, mondjuk számadatokról beszélve, 12 jelentkezőnk volt, és ebből a 12-ből 7-nek sikerült most az első körben bejutnia, de szeretjük, hogyha kitartóak a jelentkezők, és hogyha komoly elszántsággal rendelkeznek, úgyhogy azokat, akiknek nem sikerült az a mostani felvételi, azokat a szeptemberi felvételiben majd felvételi alkalmával majd újra várjuk, mert szeptemberben is meghirdetünk majd egy felvételit. És milyen vannak összesen a szakkollégiumban? Hát a lehetőség van? Hát tulajdonképpen a lehetőség az korlátlan, abból a szempontból, hogy a szakkollégisták mennyisége az nincsen meghatározva, a bentlakásosoknak, vagy bentlakóknak a mennyisége van megszabva, és ez 22 fő. Tehát ez viszont a minimum, tehát 22 főnek mindenképp kell lenni, mert ezeket a helyeket fel kell tölteni. De hogy mennyi lesz a vége, azt nem tudom. Idén volt már olyan, hogy a 30-at is meghaladta talán egyszer a létszámunk. Mik azok a szigorú kritériumok, amik alapján valaki bekerülhet, vagy nem kerülhet be? Vagy itt nem sikerült mindenkinek? Hát fontos az, hogy rendelkezzenek tudományos ambíciókkal a jelentkezők, tehát valamilyen TDK dolgozatra készüljenek. A szakkollégiumban lényeg az, hogy a szakkollégiumi idő alatt legalább egy TDK munkát mindenki megcsináljon, valamint többen érkeztek kurzustervekkel, önálló ötletekkel, értékeljük, vagy fontos a szakkollégiumban a művészeti, kulturális életben való részvétel is, és ilyen emberekkel is találkozhatunk. Voltak hívó szavak a meghirdetett fölvételinél, ilyenek voltak, mint hogy bentlakásos tehetséggondozó műhely. Mit értsünk ezen például? Fussunk ki végig ezeken. Hát vannak olyan programjaink és olyan lehetőségeket is biztosítunk a szakkollégistáknak, nem csak bentlakóknak, amikkel egyéni módon is képezhetik magukat. Részint saját nyelvkurzus rendszerünk van, amiket önszervező módon csinálnak meg a szakkollégisták, maguk választják ki, hogy milyen nyelvet szeretnének tanulni, ez megkeresik a megfelelő tanárokat. Idén például a spanyol oktatás is volt a német és az angol mellett, de felmerült a kínai is egyébként, szóval meglátjuk, hogy attól függ, hogy mire... Tudnak sejteni. Lehet, hogy van előrelátás is van. Hát ezen felül gyakorlati kurzusokat is indítunk, és ezek is ilyen klikkekbe szerveződve, öntevékenyen jutnak kivitelezésre, úgyhogy itt is lehet ezt így pluszba építeni, meg hát igyekszünk ezt a belső életet is minél intenzívebben megvalósítani, kirándulásokat szervezünk, közös mozizásokat, közös vetítéseket, van egy irodánk, ahol lehet használni a különböző technikai eszközöket, nyomtatni, projektorokat felhasználni a képzőművészetnek különböző projektjeikhez. Kicsit mutassunk képet róla, hogy milyen élet is zajlik ebbe a szakkollégiumba. Hogyan értékelik az elmúlt évet? Mit sikerült megvalósítani? Mik voltak az izgalmasabb dolgok? És mi az, amin majd változtatni szeretnének és másként? Hát én azt hiszem, hogy ez egy nagyon izgalmas év, amit magunk mögött hagytunk, mert nagyon komoly célokat tűztünk ki még a nyáron ezzel a tulajdonképpen teljesen új társasággal. A emberek javarésze az frissen ismerte meg a másikat. És hát a célkitűzéseink azok nagyjából lefették azt, ami
ami ebben az évben történt, ilyen szempontból nagyon sikeresnek érzem. Tehát amik elsődleges célkitűzésünk az ott, hogy komolyabb kurzusrendszert indítsunk meg, hogy befelé több tudást osszunk szét magunk között, hogy a technikai apparátusunkat tudjuk fejleszteni. Ezek amik sikerek voltak, valamint ezek a rendezvényszerű történetek, mint például a szakkollégista napok, vagy a tavaszi művészeti találkozó az FN ideje alatt, ezek egyre sikeresebbek és sikeresebbek. De hát azért persze van mit javítani is, a szervezettség is még azért lehet fejlettebb, ahogyan a PR-unkat végezzük, az is hagy még lehetőséget arra, hogy hova fejlődjünk, hogy a társaság az egyenletesebb legyen színvonalban. Tehát ezek amiket fejlesztünk, de azért sok dolog előre lépett, előre haladt. Ha jól értettem az elején, akkor a tehetséggondozással, a tudományos műhelyekkel foglalkozik elsősorban, Helga? Hát tulajdonképpen igen, mert ahogy már mondtam, tényleg a TDK munka az fontos, és próbáljuk ebben támogatni a szakkollégistákat is, mind anyagiakban, mind például ilyen tárgyi eszközökkel, hogy használhatják a technikai eszközeinket fénymásolásra, nyomtatásra, amit így ez szükséges. Teljesen leköti a kapacitásukat a tudományos diákköri munka, vagy esetleg van olyan szakkollégista is, aki még emellett is foglalkozik tudomány népszerűsítéssel, tudománnyal, kutatással, bekapcsolódik ide-oda. Van erre lehetőség? Van példa rá? Legtöbben elég sokrétű tevékenységeket folytatnak. Tehát vannak olyanok, akik TDK-znak, de emellett még kurzusokat szerveznek, vagy nyelvet tanulnak még, és erre lehetőség. Van, aki oktat is. Emellett ezek mellett a dolgok mellett nagyon változatos ilyen szempontból ezek a... Van-e kapcsolatuk más ilyen szakkollégiumokkal, egyetemekről, főiskolákról, amivel esetleg lehet tapasztalatcsere alapján tovább lépni, fejlődni? Máshol hogy zajlik ez az élet? Hát egyelőre vannak ilyen irányok, és jól emlékszem, aztán Győrből kerestek meg minket, és azzal a győri szakkollégistákkal igyekszünk felvenni valamilyen közelebbi kapcsolatot. Egyéb más szakkollégiumokból is kaptunk már meghívást. Magunk részéről a figyelem az abban nyilvánul meg, hogy igyekszünk példát venni azokról a szakkollégiumokról, akik már előrébb járnak ebben az önmegvalósítási folyamatban, amiben mi is most így beléptünk, vagy becsatlakoztunk, és hát egyelőre még csak így figyelgetjük a honlapokat, hogy miket csinálnak, hogy milyen hírek jönnek, ugye vannak ezek a nagy szakkollégiumok, amik történelemmel rendelkeznek, a RAIK, a Bibó, Széchenyi, ugye ezek az ELTE-nek, meg a Volt Közgáz, a Corvinusnak a szakkollégiuma, hát egyelőre csak figyelgetünk, még ez az év, fel kell nőni, ez a helyzet, igen. Mi az a legfontosabb, amit szeretne megvalósítani ebbe a munkában? Ezt mondjuk mindkettőjükre vonatkozó kérdés lehet. Helgával kezdjük. A szakkollégiumi munkámban? Igen. Hát nekem fontos a szakkollégium azért, hogy az egyéni munkámban is nagyon segít, meg hát ez nem ilyen üres frázis, ez az önkiteljesedés szerintem az én szempontomban is nagyon sokat segített, hogy olyan kapacitásokat hozott fel bennem, amik eddig így nem tudtam kiteljesedni, hogy szervezhetek programokat, akármit, akármilyen tudományos munkában, vagy programszervezésben is jobban ki tudok teljesedni. Dávid? Hát én az a fajta megrögzött álmodozó vagyok, aki ennek tetejében még meg is próbálja valósítani ezeket az álmokat, és én abban reménykedek, hogy el lehet juttatni a szakkollégiumot és az EGRI hallgatói tehetséggondozást olyan szintre, hogy tényleg oda lehessen állni ilyen nagy szakkollégiumokhoz, és leülni velük beszélgetni arról, hogy hogyan érdemes dolgokat csinálni. Hát szeretném, hogyha a szervezettség az elérne a maximalitását, hogyha a tudományos tevékenység az komoly színvonalra kerülne, konferenciák szervezéséig jutna el, komoly színvonalas konferenciák szervezéséig a szakkollégium, jól működjön a belső élet, és hát ez egy hatékony, legyen ebből egy hatékony, nem is csak egy csapat, hanem egy hatékony intézmény, amit majd, hogyha mi elmegyünk, akkor majd úgy tudjuk a következőknek a kezébe adni, hogy az megőrizze ezt a formát, amit most megpróbálunk neki adni. Tehát egy hagyományt szeretnék
Az fontos egyébként, hogy csapat legyen, említette ezt? Én azt hiszem, hogy ez nagyon fontos. Ráadásul ez egy abszolút demokratikus intézmény, minden érdemi döntés az a közösségben dől el, egyenlő szavazati joggal rendelkezik mindenki, és itt csak úgy lehet, hogyha nincsen csapat, akkor nagyon voltak nehéz hetek ebben az évben, és ez itt meg is mutatta magát, hogy ha nincsen jó csapatszellem, akkor nem tudunk hatékonyan működni. Tehát az a kezdete, hogy legyen egy kell egy csapat. Hát legyen minél jobb csapatunk. Nagyon szépen köszönjük. És hát akkor reménykedjünk benne, hogy valóban a legaktívabbak, legjobbak, és a tudományra legéhesebbek kerülnek be a szakkollégiumba, és egy rangos szakkollégiumunk lesz jövőre is. Köszönöm, hogy befáradtak a stúdióba, és hát most nézzük meg, hogy a hallgatók mit kínálnak nekünk. Programajánló következik.